Ki mit hozna ki a sörből? Netán egy süteményt. Az első hozzávaló, miután már sörös tortáról beszélünk, az a sör lesz. Rövidesen kiderül, hogy miként. De előbb jöjjön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport bemutatja, sörből süti. A bioportos szempontból nem hagyományos, tehát állatos vagy kirándulós videók mellett kifejezetten népszerű lett egy olyan összeállításomon, amiben kvászt állítottam össze. Ez egy erjesztett ital és nagyon finom szerintem, és elég különlegesnek is számított. Vettem a bátorságot, hogy folytatom a sort, méghozzá miután erőteljesen vonzódom az erjesztett és élesztő cuccok iránt, ezért a mai példám a kísérletezgetésre egy sörből, pontosan sör hozzáadásával készült sütemény lesz. Hát lehet, hogy különlegesen hangzik, lehet, hogy valakinek ez nem újdonság, minden esetre a végeredmény legalább látványilag sokakat készít arra majd, hogy ki is próbálják ezt az érdekességet. Azt a videóban mindenképpen el kell mondanom, hogy én csak egy bőre mezitlábas cukrász vagyok, tehát semmi papírom, illetve iskolám nincs róla, csak kísérletezgetek, úgyhogy elnézést kérek, hogyha valamit nem kifejezetten szakszerűen csinálok. Benne van, az amatőröké a világ. Amatőr. This is an absolute disaster. Completely unacceptable. A total failure. Hát, elnézést. Mondom, mezitlábas cukrász vagyok. Szó szerint is. Na de nézzük a hozzávalókat. Liszt. Gabonából készült örlemény. Az egyik legősibb feldolgozott táplálékunk, úgy 30-32 ezer évvel ezelőtt már zúzták kőkorszaki őseink a magokat, hogy lepényfélékes süssenek belőlük. A növénytermesztéssel robbant be igazán is vált az egyik fő élelmiszer alapanyaggá kb. 10-12 ezer éve. Leginkább búzából készült, és azon belül is számos fajtája létezik. Bár vannak mindenféle flancos süteménylisztek, a tapasztalataink szerint piskótának a sima alapliszt, vagyis a BL55-ös a legmegbízhatóbb. A BL a búzalisztet jelöli, az 55-ös pedig az alacsony hamu, vagyis az ásványi anyag tartalmára utal, illetve azt jelenti, hogy kevés benne a búzahéj, magyarán a korpa. Amúgy kenyérnek inkább a magasabb értékű, teljes kiérlésű lisztek ajánlhatók, mert egészségesebb. Most viszont nem foglalkozunk ezzel a flancos városi dologgal. Liszt Ferenc. Magyarul nem beszélő magyar zeneszerző. Semmi köze a Liszthez, még csak süteményt sem neveztek el róla, csak egy majmot, bár gyerekkori meggyőződésem volt, hogy fehér haj alapján kapta a Liszt nevet. Sütőpor. A sült tészták térfogat növekedését okozó anyag. Két New York-i pék, John White és Austin Church találta fel 1846-ban, Európában 1903-ban dr. August Oetker szabadalmaztatta. Igen, dr. Oetker valós felfedező volt, nem mint Ben bácsi a rizsével, aki valójában főpincér volt. Többek között szódabikarbonátot, vagyis nátrium-hidrogén karbonátot tartalmaz, amely a sülő tészta felforrósodott víztartalmában berobban, mint az általam prezentált kísérletben a forró vízben. Szóval kell. Tojás. A megtermékenyített betesej védelmét és táplálását szolgáló képződmény, amely korai állapotában 3 fő részből áll. A héjből, amivel nincs dolgunk azon kívül, hogy ha bénán törjük fel, a darabjait halászhatjuk ki a keverékből, a fehérjéből, ami tényleg fehérjéből és vízből áll, illetve a sárgája, amely igazi tápanyagbomba, zsírból és zsírban oldódó vitaminokból és ásványi anyagokból áll. A bolti tojások terméketlenek, így embriót nyomokba sem tartalmaznak, ezért ezek a tojások gyakorlatilag egy sejtnek tekinthetők. A tojás és a tyúk származástani viszonya egy ősi filozófiai kérdés is felvetett. Vajon melyik volt előbb, a tyúk vagy a tojás?
Mégpedig nagyon komoly problémára mutatott rá, ahogy még Arisztotelész és Plutarkhosz is foglalkozott vele, majd később a circulus vitiosus, vagyis a körkörös érvelés ördögi mivoltának példájaként emlegették a filozófusok. Aztán jött ez a fránya Darwin az evolúciójával, amely egyértelmű választ adott. Az első a tojás, amelyet a tyúk őse tojt. Pont. Akinek eltér ettől a véleménye, bátran írja le kommentben. Kristálycukor és pócukor. Lényegében mindkettő ugyanaz, vagyis szaharóz, amely egy glükózból és fruktózból álló kettős cukor, csak a porcukor finom porrában őrölve. Magas cukortartalmú növényekből nyerik, nálunk cukorépából, a trópusi területeken cukornátból. Indiában állították legelőször elő szilárd formában a 4.-7. században, majd az arabok tökéletesítették az eljárást. Európába is az arabok és a keresztesek közvetítésére jutott a 12. században. Répából a 19. század eleje óta nyerik a cukrot, amely jelentősen csökkentette a gyártási költségeit és az árát. Ami egyfelől öngól is volt az emberiségnek. A cukor ugyanis a kalórián kívül semmi más értékes dolgot nem tartalmaz. Nagy koncentrációban valóságos méreg a baktériumoknak, ezért nem romlik meg a kristálycukor és a méz, és sebkezelése is kiváló. Kisebb koncentrációban viszont imádják ők is, a cukros savakká alakítják át a szájukban élő baktériumok, ezzel okozva a fogszúvasodást. A cukor, vagyis az édes íz az embert gyönyörrel tölti el, ami nem költői túlzás, hanem tény. Dopamin szabadul fel, amely a boldogság érzetkeltésért felelős. Ugye ez miért alakult így? A természetben az embernek korlátozott volt a hozzáférése a kalóriában gazdag eledelekhez, ezért alakult ki az evolúciónk során az a jutalmazási mechanizmus, hogy azokat keressük leginkább, amik édesek. Most már azonban bőven van cukor, és a jutalom érzete most is hat. Ennek eredménye jól látszik, ha körbenézzünk a standokon. Az arányok. A sütésben ez nagyon fontos, hiszen nem olyan, mint a főzés, ahol csak úgy ad libitum, vagyis tetszés szerint adagolhatjuk a hozzávalókat. Én egy ősi családi szabályt követek ebben, amely generációról generációra szállt a régmúltban a történelmi kataklizmákon keresztül. Egy tojáshoz 40 g liszt és cukor jár. Az első hozzávaló, miután már sörös tortáról beszélünk, az a sör lesz, méghozzá barna sör, amit majd a piskotához fogok hozzáadni. Ez barna sör tehát, és abból egy kommerszebb fajta, szerintem fölöslegesebből egy prémium minőséget hozzáadni, hiszen azt az ízt, amit szüksége lesz a piskótának, ezek a viszonylag egyszerűbb sörök is tartalmazzák, fölösleges feláldozni emiatt mondjuk egy kézműves barna sört. Sör. Csíráztatott és kiszállított gabona, vagyis maláta cefrézésével, majd erjesztésével készült alkoholos ital. Ahogy a lisztet, úgy a sört is már a növénytermesztés elterjedése előtt ismerték őseink, az első eredetek, amelyek gabonából erjesztett ital készítésére utaltak, 13-15 ezer évesek. Vagyis megvolt már akkor is a katalizátor, hogy jó hangulat legyen egy barlangfestészeti partin. Az ókori Egyiptomban még inkább alacsony alkoholtartalmú, a kvaszhoz hasonlító, kenyérből erjesztett söröket ittak, Mezopotámiában pedig törvénnyel szabályozták a készítését. A középkori Európában a kolostorok váltak a sörkészítés alkotó műhelyéé. Hogy miért? Mert sört bőt alatt is lehetett fogyasztani, illetve a parasztok is sokszor sörben fizették meg az egyházi adót, a szerzetesek nagy örömére. De ennek mi is örülünk, mert a tudós barátok forradalmosították a sörkészítést azzal, hogy komlót is adtak hozzá, ezzel nem csak jóval finomabb lett, hanem tartósabban is eltartható. Számos sörtípus készül, amiket most nem taglalunk, de egyet emeljünk ki, a barna sör. Úgy készül, hogy a malátát nem szárítják, hanem pörkölik, így a benne lévő cukor karamellizálódik. Ettől lesz barna vagy éppen fekete, és ízében is karakteresebb, ami pont jól jön a süteményhez. Nem úgy a krémhez, amihez viszont egy másik sört választottam, méghozzá búzasört, mert szerintem az jobban illik az ilyen édeskés dolgokhoz. És azok közül viszont egy jobb minőségét választottam, egy Hoegaardent, ami kifejezetten kellemes, citrusos aromájú búzasör. Ott szerintem ki fog jönni, hogy egy zamatosabb sört választok. De próba szerencse, ilyet még nem csináltam. Álljunk is neki a piskóta készítésének. A
sört felteszem pár percre forni a cukor negyedével. A tojás NEF tartalmát szétválasztom, mint Mózes a Vörös-tengert, a sárgájához már bemértem a cukrot, a fehéréhez, ami még nem is fehér, még nem. Aztán keverünk. Először a sárgát. Azt mondja, keveréskor mindig egy irányba kell keverni a tojást, akár óramutató járásával ellentétesen vagy egy irányba. Az, hogy mi lett ennek a biokémiai vagy biológiai háttere, én nem tudom, biztos évszázados tapasztalatok állnak mögötte. Szakaszosan adagolom a sütőporos lisztet, majd öntöm föl barna sörrel. Az utóbbiból kb. Másfél deci fogy, a lényeg, hogy a végeredmény félfolyós legyen. A tojás fehérje felverése némi só hozzáadásával kezdődik. A habosítás nem más, mint levegővel terítés, tehát mehet nagy powerrel a veretés. Csak pár percnyi habverés után adjuk hozzá a cukrot, ha előtte tesszük, akkor nem lesz szép kemény a habja. Ha megvan a két mixelés, jöhet a hab belekeverése a sárgájába. Ezt nem mixerrel tegyük, mert az összetöri a tésztát. Öntsük ki a keveréket a formába, amelyet előzetesen jól kivajaztunk. Mehet is a sütőbe. Én alacsonyabb hőfokon szoktam sütni, 130 Celsius fok körül, kb. 35-40 perc alatt készül el. Úgy lehet megállapítani, hogy kész-e, hogy jól megszurkáljuk a tésztát, amolyan sittes módon határozott töféssel. Ha még ragad a késsel a tészta, akkor még süssük tovább. Míg sül a tészta, el is lehet készíteni a krémet. Ennek hozzávalói. Vaj. Ami nem más, mint emlős állatok tejéből készült zsíradék, vagyis tömény tejzsír, amely az állni hagyott tej felszínén kialakuló tejszín köpülésével készül. Nem új dolog, az emberiség a háziasítás kezdete óta kb. 10 000 éve köpüli szorgalmasan a vajat. Minél nagyobb a zsírtartalma, annál alkalmasabb krémnek. Mascarpone. Olasz, pontosabban lombard eredetű krémsajt, amely szintén tejszínből készül. Viszont lehet más krémsajttal is helyettesíteni. Én azért adom a vajkrémhez, hogy az még krémesebb legyen lehűtve is, amikor a vaj alapból bedermed. Vanília. A vanília az Orchidea félék családjába tartozó mexikói eredetű trópusi úszónövény, illetve jelen esetben a belőle készült fűszer. Ez a sáfrány után a második legdrágább fűszer a világon. Mivel az eredeti természetes élőhelyén kívül hiányoznak az őt beporzó rovarok, kézzel szokták őket beporozni abban a pár órában, amikor éppen kinyílik a virág. A üvegtermésének még semmi íze sincsen, az aromáját adó vegyület a vanillin szárítással és fermentációval alakul ki. Szóval ezért olyan méregdrága az eredeti vanília. A vanillint előállítják mesterségesen is, többek között kőolaj származékokból szintetizálják. Én nem eszek ilyen szart. Először a vajat verem fel, majd mehet hozzá a sajtkrém. Végül a búzasör, amiből annyi megy bele, hogy a krémszerű állag még megmaradjon. Első kísérletként még elég óvatos voltam, lehet belőle bátrabban is önteni. A tetejére majd csoki öntet megy. Lehet vásárolni méregdrágán, de minek? Gyorsan elkészíthető étcsokiból és némi vajból. Csak ne közvetlenül rakjuk fel a tűzre, mert könnyen odaég. Én felforralt vízbe helyezett edénybe folyósítom. Utána hűtsük le a keveréket. A piskóta közben elkészült. Mindenképpen várjuk meg, míg kihűl, mert forró rákenve a vajkrémet kellemetlen meglepetésre fogunk részesülni. Ugyanez igaz a tejszínes krémekre is. A csokoládé öntetet is ezért kellett lehűteni. Ha megvan a megkenés, mehet is a hűtőbe az egész. A krém a hűtőben megdermed, aztán lehet is enni. Aki szereti a malátás ízt, annak be fog jönni. Aki nem, az lepje meg vele azt, aki szereti. Jó sütést! Ha tetszett a recept és a videó, akkor ne felejtsd el követni a csatornát. Itt mindenféle más dolgok vannak, főleg állatok és utazások.
Bizonyos munkálatokat azért nem tudok bemutatni, mert egyszerűen csak két kezem van, és mind a két kezemben szükség van, hogy bizonyos dolgokat elvégezzek. A szörnyű dolog, az emberi evolúció esetleg felültetett volna mondjuk a polipok példájában adódóan akár 8 kar irányába is, vagy 8 láb tetszés szerint. Minden esetre így jártunk, nem készültünk fel arra, hogy még videóra is vegyünk, amit teszünk. Hiányosság.